Mózes Andrea, csak úgy neked. A végtelen idő. Ködben csillanó zúzmara ásít, várja a napot. Fázom. Magamra gombollak, mint egy meleg téli kabátot. Zsebedbe rejtem a nyár tüzes, forró melegét. Kék borítékokba álmodott ifjúságunk üzenetét. Szamovár duruzsol, forró teát kortyolgatok veled. Mosolyod szánkózik melleim között, ajkad remeg, hintázik a vágy a kabát alatt. De még a tea gőzölög, íze a citromnak, a méznek, átsuhan a vágyak fölött. Fejemet válladra hajtva hagyom, hogy szeress. Legyen álmunk vad, őrjítő vagy szeles, hullámzó zöld folyóba csobban ladikunk. Nem fázom. Rám gombolt meleg téli kabátod alatt a nyarat várom. Aztán, ha nyár lesz, kék égtől ragyogó, illatos szíveket virágszirmokkal lágyan takaró, zamatos, szívem ágán hintázni, játszani, te jössz velem. S én repülök karjaidba hinni, hogy az idő végtelen.